Srácokkal tegnap kicsit többet ittunk a kelleténél. Milyen macsát javasolsz? Igazából bármelyik macsánkat tudom javasolni. A nagy választékunknak köszönhetően szerintem bárki megtalálja az ízlésének megfelelőt. Milyen ízvilágot kedvelsz? Valami olyat, ami kicsit gyümölcsösebb, valamilyen trópusi íze. Akkor neked a legmegfelelőbb a jeges, mangós macsa latte. Miért jó a macsa másnaposságra? A macsa nem szünteti meg önmagában a másnaposságot, de a levertséget tudja enyhíteni. A koffeinje lassabban szívódik fel, nem úgy, mint a kávé. Benne található általán segítségével, nem terheli meg annyira a szervezetet, így kicsit segít visszahozni az életbe. Próbáljuk is ki. Nagyon szeretem a mangós cuccokat. Nyilván az egyik favoritem lesz ez a mangós macsa. És azt tudom nektek is javasolni, ha másnaposok vagytok, ha nem, akkor is gyertek el a Király utca 67-be, a Matcha & Rollba, és kóstoljátok meg a macsáinkat, illetve a fahéjas csigáinkat, amit tudtok 4-es boxba is kérni. Király utca 67, Matcha & Roll, peace!